side. Sziasztok, én Dél vagyok. Sziasztok, én Dév vagyok, és ez itt egy citrom evésféleséges kihívás. Vágjuk a citromot? A Dinner felvágja a citromot, de az a baj, hogy nem lehet látni. Tényleg? Jó van. Erre várja, félbe kéne sok kávé. Vágd fel. Úgy. Még a kamerát is, Bozi. Kicsit odaálljuk. Kicsit így kéne csinálni. Na látjátok, ott az Tinderé, ez pedig itt az enyém. Ez finom. És most meg kéne enni a citromot, és 3-ra, jó? De fintorkás nélkül. Ja. Erre kicsit úgy jövök. Ugye zoomol ránk, zoomol ránk, zoomol ránk, zoomol ránk, zoomol ránk! Zoomoltass ránk! Majd kétszered. Adjuk. 3, 2, 1. Ez az. Nem fintorgok. Én sem akarok nagyon. Héjas túl. Szerintem igen. Minden héjas túl esik. Én nem. Várj, itt nem van. Még már úgy iszom, mint azért kókuszer. A kókusz van. Te miért nem nézel a kamerába? Bocsánat! Hát- Na jó, én izéljetek. Én... Nem citromos. Kicsit... Ez kurva erős. Nem akarom. Ez kurva gyenge. Jó, esjük héjas túl. Majd, hogy vagányak vagyunk. A héja szar. Jó, nem? Csak nem erős. Nem tudom. Én nem tudom ennyi citromot, hogy ne citromjam. Majd itt kell enni. Figyelj. Hogy? És megtudom a számot. Én iszom ám a levét. Várj, egészségedre. Meg ezt itt bevágom. Szét tudjam szétni. Habár lehet, hogy nem. Lehet, hogy ne együk meg a jéját, hallod? Az mérgező. Tele. Aha. De ahogy is. Akkor ide én is vágom így, és akkor tudod, és akkor csak a fejét kell megenni. Széttéptem. Látjátok, 2 darabra. Én is ugyanúgy, mint ő. Csak nekem Na, több hol a van. másik? Így. Én is ugyanúgy csináltam, mint ő, csak nem látta, hogy így. Jó, nem jó? Ebből a torkomra ment. Ja, bocsánat. Mind a fahérj. Te fogd be a szárat, mert még egyszer megetetek vele egy kanálfahíjat. Kilátott tényleg tőle megint. Kösz! Az első. Egy kösz! Jó van, na. De tök finom, ilyet még csináljunk többször is. Nem. Sokkal jobb. De még ezt is félbevágom. De jó neked. Előbb bözéljön, mi? Ki előbb véged, az több GTA részt vehet. Lóvá. Úgyis emész is tudom, úgyhogy vehetek GTA-t. Ha! Látjátok? Megint szétvágtam. Én is szétvágom belőle. Ez kurva szar. Ugye? Megint a torkomra ment. De egyébként tök finom.
Ezt kinevittem, miért úgy hiszem. Majd fölnagyítod. Én majd tudom, mit kell csinálni. Hogy mit még nem teszünk a nézőinkért. 2 kész. Hogy mit meg nem teszünk a nézőinkért. Utolsó jön. Le vagy maradva a fakabát. Nem baj. Lezsújt meg ezzel. Képzeljétek el, most vettünk GTA részt, ami még nem fog felmenni addigra, mire ez felmegy. Mert még az első rész. Sőt, az nem is volt felvételve, hanem épp tartottunk a házunk felé, és találtunk egy tuningolt verdát. Na mondom, én ezt elkötöm, és el is kötöttem, és föltuningoltuk amennyire csak lehetett, már amennyire meg volt ugye engedve nekünk, és föltuningoltuk. Na és föltuningoltuk és bevittük a garázsba. Csak ugye ezt mindig vissza kell vinni a garázsba, mert ugye úgy találtuk az utcán. Első kész gyerekek. Nagyon szar ez. Megbukott a fintorgás szinten. Ez nagyon jó. Megettetek veled egy kamionnyit. Váljon egészségedre. Ebédkor, csak annyi kell enned ebédkor. Vacsorára meg egy vagonyit. Most azt hiszed bogany, vagy itten... Tegnap pizza volt a vacsi. Ma meg pizza volt a reggeli. Nagyon... Nem fogyott el minden pizza tegnap, és ma megettem reggel. Ez kurva szar. Nehogy ne húzd már, te balfasz! Bocsi, úgy kezdted meg. Besegítse? Nem kell. Hogy mit meg nem teszünk a nézőinkért. Azt úgy kell volna, hogy 2 egész citromot veszek. Akkor oda meghal. Megehetem? Nem. Vagy te szólok. A jó felét. Megetem, de hogy... Ja, itt a harmadik, ami elfogyott. Kér a kisebb. Jó van, na. Itt a 4. citrom. Jó, 2. Én a 4-nél tartok. Ez kurva szar. Ilyet többet, ilyet se. De csinálhatnánk majd egy év múlva egy másodikat. Ja. De a fajéból nem csinálunk. De abból nem. Meg a teljesből se, ő biztos... Mikor lesz a teljes? Ha? Miután visszajöttem? Vagy ma? Nem, miután visszajöttünk szerintem. És addig mit fognak nézni egy hétig? Addig Forestet fognak nézni. Egy új végigjátszást. Mivel úgy gondoltuk, hogy ő elmegy 60-ba, én nem követem 70-be. Én nem fogok menni 70-be, szóval az csak vicc volt, gyerekek. Nem, hagyjuk róla. Az a videó még fönn sincs. Add már oda, hadd tegyem meg. Nem! Gyerekek, De most pont magyarázom. itt a 4 citrom. Szóval ő el fog menni 60-ba nyaralni, és én itt egyedül fogok itt Forestezni. Forestet venni. És napi szinten tolom a videókat fel YouTube-ra. És miután visszajöttem. Ja, és lehet, hogy ez a videó ma föl fog kerülni. Igen. Vagy holnap maximum, mert a rendelés meg a vágás minden. Igen. És ha ma vagy holnap megjön a programom, akkor én nekiállok vágni ma vagy holnap. Meg a GTA nem vágta meg. Egyiket se. Nem, mert még a Sony Vegas Pro elveszett. Ja, és nem tudta visszatölteni, de én mégis visszatöltöttem a 12-t. Tök mindegy, mert azt még nem töltöttette le. Na mindegy. És én megvettem a Premiere Pro-t, az Adobe Premiere Pro-t, és ma vagy holnap megérkezik. És hogyha jónak látja, akkor áthozza hozzám. És én is feltelepítem. Nem jónak látom, tudom, hogy ez jó. Akkor én is feltelepítem, és akkor... És akkor ezentúl Adobe Premiere Pro-val fogunk vágni. Az kurva. Jó van. Az még nincs kész. Jó, vagy!
Szopkod ki! Jó. Ez meg citromos, ez meg finom. Hoppá, de jó. Majd legalább így föl lehetőleg. Jó. Nos, Megettük. és ezennel vége. Látjátok, ott van a sok citromunk. Hát Dave nagyon szarul ette meg. Ez a gyerek itt. De hát Most tedd vissza oda és... látjátok, azért megettük szépen. Igen. Na és hát ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor lájkoljátok. És iratkozzatok fel! Sziasztok! Sziasztok!